Na, mehetünk? Mindjárt fújjak egyen. Akkor vegyél, ha jó vagyok. Jó. Titi először síel. Kezdő. Most nincs kiment először a lábán. Én tanítottam. De is itt vagyok el. Már én is tudok kicsit síelni. Szerintem nem arra van a pálya, de hát csak ott hajtanom kell. Ja, igen, jó. Nem azt választottam. Azaz, korcsolyázz! Tessék? Várjál, odaérek aztán. Igen? Rossz az irány? Jó volt, csak itt hajtanunk kell magunkat. Így videó közben elég nehéz. Hajtsa a faszom magát, lehet sétálni? Lehet. Csak csak nem sétálni, hanem síelni jöttünk. Gyere, Titi! Hát... Már itt igencsak elnéztünk. Nem itt kéne lennünk a pályaszállás végénél. De hát ez is valami.